Sziasztok! Ez az Andolino Intarzia, én Andi vagyok, és most egy intarziázás keretében fogok válaszolni nektek a kérdéseitekre. Most egy portrét fogok elkészíteni két kislányról. Milyen eszközöket használok? Először is használok szikét. Ezt a három fajta szikét szoktam használni. Van egy keskeny pengéjű, 4 mm-es penge, ennek elég merev a nyele. Ezt ilyen nagyon aprólékos kis vágásokhoz szeretem használni. 6 mm széles penge, neki sokkal rugalmasabb, ezt azért szeretem, mert jól bele simul ide a kezembe. Ezt ilyen szép nagy íves vágásoknál így kevésbé törik a pengém is, és használok egy nagy snitzert. Őt általában egyenes vágásokhoz szoktam használni, főleg a vonalzó mentén történő vágásokhoz, mert jól fel tud feküdni, jól meg tudom fogni, és sokkal nagyobb erőt tudok vele kifejteni, mint a kicsi pengékkel. Ezek mind Olfa márkájú, ez egy japán márka. Én nagyon meg vagyok velük elégedve, szeretem őket, de megvan még az első szikém is, vele kezdtem a pályafutásomat. Ez egy körülbelül ilyen 100 forintos kis szike, bármelyik papírírószeres boltban meg lehet venni. Ennek egyetlen egy hátránya, hogy nagyon kotyog, nem fix a penge, de tanuláshoz ez is nagyon alkalmas tud lenni. Én ezt jó pár évig használtam, és ugye úgy, ahogy fejlődtem, ugye egyre jobb eszközöket tudtam beinvestálni. Használok rotlingot, ceruzát, ugye a rajzoláshoz, vonalzókat, különböző vastagságú, különböző hosszúságúakat. Általában inkább fémvonalzót szoktam használni. Kicsit jobban koptatja a pengét, de sokkal stabilabb is, mint a műanyag. Meg a műanyagba bele tud csúszni a penge, akkor azt ott szétvágod, és már is nem egyenes, úgyhogy ez már nem jó. Mit használok még? Csipesz. Csipeszt a perzseléshez, vagy pörköléshez. Ugye amikor egy faanyagot kivágom belőle a darabkát, csipesszel megfogom, majd ugye látszódni is fog, megfogom csipesszel, és forró sóba bele mártogatom a faanyagot, és ezáltal így megperselődik egy kicsit a fa maszkolószalag, vagy téza. Ezt a ideiglenes rögzítéshez, ezt fúgpapír helyett használom. Annó fúgpapírral rögzítették az intarziákat. Ma már nem lehet olyan jó minőséget kapni, így elválik az anyagtól, nem tartja meg, nem annyira szeretem. A visszaszedésnél is vannak vele problémák. Én átváltottam erre a tézára, ezzel meg vagyok elégedve. Használok fenőkövet, ugye a pengéket szoktam fenni, amikor úgy kedvem is van hozzá, egyébként pedig cserélhetők ugye a pengék, azt ilyen kis kiszerelésbe lehet kapni, és akkor van benne nagyon sok penge, és fogom, és akkor csak kicserélem. Amit még használok, az nagyon sok furnér. Mondja, milyen gyakran cserélek pengét? Hát ez nagyon változó, amikor tényleg fárad a kezem, és itt a kis hegyét, ezt az icipici kis hegyét folyamatosan elpattan és töröm elfele, akkor elég sűrűn, de van, hogy egy munkát végigcsinálok egy pengével. Hát akkor úgy nagyon a kezemre áll a dolog, és akkor úgy tudok működni. Azt mondja, hogy perselés. Csak sóval lehet perzselni? Hát nem, ez nagyon finom szemcséjű homokkal szokták még. Én mindig is sót használtam, sima házi konyhasó, jó dozott só, az elég finom szemcséjű,
és tökéletesen működik, nekem bevált. Ez egy rezsón melegítem egy edénybe a sót, és mikor kellő hőmérsékletet elér, akkor képes ugye szépen megpörkölni a fát, tehát nem égeti, hát nyilván ha több ideig tartom, akkor elszenesedik, tehát akkor elégeti, hanem ezt is úgy óvatosan, fokozatosan, akár kiskanállal szépen szoktam rászórni, és akkor szépen létrehoz egy sötétebb tónust a fába. Mindegyik faanyag máshogy perzselődik, ezt is figyelni kell, figyelembe kell venni, ezt is tudni kell, hogy melyik fa hogy viselkedik. Általában az ilyen nem természetes anyagok, tehát itt gondolok a kétszer késelt anyagokra, a festett anyagokra, akkor az ilyen különböző ilyen ragasztott anyagokra, azok nem túl jól perselhetők, mert azok megégnek, egyből égnek, vagy pedig a színezett furnérok pedig kifakulnak, és nem azt a színt produkálják, amit kellene. Tehát a természetes anyagokat, azokat sokkal jobban lehet perzselni. Tudnál mesélni a kezdeti fázisokról? Igen, tudnék, de nem fogok. Persze, általában ez úgy néz ki, főleg portréknál, hogy kapok egy fényképet, akkor arról a fényképről készítek egy fekete-fehér rajzot, egy vázlatrajzot, azt elküldöm a megrendelőnek, ha tetszik neki, vagy változtatni szeretne, akkor ugye a rajzon sokkal könnyebb ezt a változtatást megcsinálni, mint ugye magán az intarzián, mert hát ugye a faanyagot azt már megvágom, azt már nagyon nem tudom alakítani, akkor azt újra kell csinálni, hogy ha ott valami nem tetszik, de a rajzot ugye azt sokkal könnyedebben tudom változtatni, és ha minden rendben van, akkor ezt a rajzot felviszem egy furnérra, tehát egy alapterítékre, vagy egy papírra, mostanában papírt szoktam használni, mert sokkal gazdaságosabb. Szóval felviszem a rajzot egy papírra, és onnantól kezdve kezdődik a csoda, az intarziázás maga. A külön darabokat elkezdem a szikével kivagdosni, és egy faanyagot illesztek a helyére, majd amikor kész az egész kép, ugye ezek a furnérok körülbelül ilyen 0,6-0,9 mm vastagok, tehát azért vastagabb egy papírlapnál, és miután kivágom ugye az összes darabot, kész van a kép, lepréseltetem, egy 18-20 mm vastag MDF-re, forgáslapra, bármilyen hordozóra, rétegelt lemezre akár, és akkor ezáltal lesz ugye egy tartós darabunk, akkor ott már le van fixálva minden, azt már igen nehéz javítani, vannak kisebb trükkök, praktikák, de már nem nagyon szoktunk így hozzányúlni. Az úgy néz ki, hogy ugye a maszkoló szalaggal azt mondtam, hogy ideiglenesen rögzítem ugye a darabokat. Ez lesz a képemnek a színe. Tehát ezt fogom látni préselés után. Azért nem ezt fogom látni, mert préselésnél az a lényeg, hogy a faanyagot ragasszam hozzá a faanyaghoz. Így lesz erős, tartós kötésem. Ha így ragasztanám le, hogy a tézát, a maszkoló szalagot ragasztanám rá a faanyagra, egyrészt ugye szintkülönbségek vannak, tehát hullámos lenne, másrészt pedig, mivel a tézát ragasztottam oda, ez egy idő után elengedne, és így szépen potyognának ki belőle a darabkák, és az nyilván nem jó nekünk. Tehát általában az intarziás az tükörben szokott dolgozni. Ez az első lépés, hogy bármilyen kép jön, nyilván ami szimmetrikus az nem, de az esetek többségében tükrözni kell, hát főleg ha felirat van, akkor érdemes tükrözni,
És préselés után ugye ezt a tézát innen szépen leszedegetem, utána megcsiszolom az egészet, egy rezgő csiszolót szoktam használni ehhez, először 80-assal, 100-assal, 120-assal, akár 240-essel is, tehát ugye minél finomabban, majd a végén csiszolószivacsal megyek át az egészen, és utána lakkozom, vagy felületkezelem, tehát ugye mindig amit kérnek, ha kérnek, van külön kérés erre, tehát rengetegféle felületkezelési mód van, rengetegfélét próbáltam már, nekem ez a lakkozás vált be ugye legjobban, mert erős, kopásálló, szépen terül, működik, nem viszi el a faanyagnak a színét, mint esetleg a politúr. A politúrtól minden sárga lesz. Itt egészen szépen kihozza a fának az erezetét, tehát kap egy réteg lakkot, utána megint egy finom csiszolást, utána megint kap egy lakkot, utána megint egy finom csiszolást, és utána a végső lakkozás, tehát általában 3 réteget szoktam ráhúzni, majd kap az egész egy akasztót, és ennyi. Utána postára adom, vagy esetleg személyesen átadom az intarziát, tehát úgy körülbelül ennyi a folyamat. Ez igen, elmondva egy kicsit azért egyszerűbb, de sajnos nem az. Majd egyszer készítek videót a csomagolásról is, mert az is egy fantasztikus procedúra. Ugye hát azért itt ennek a képnek csak van sarka, amit meg kell védeni, élei, tehát azért ez elég erőteljesen beszoktam csomagolni, hogy nehogy probléma legyen, és hál' Istennek nem szokott probléma lenni, pedig azért elég nagy utat megtesznek ezek a képek.